A torontói pünkösdi gyülekezet adott otthont a felekezetközi imaestnek. Jövő heti műsorunkban beszámolunk erről az eseményről. Az imaesten Püsök Dániel baptista lelkipásztor mesélte el a következő történetet, amely mindannyiunknak szól. Charles Price testvér prédikált, és ő mondta ezt a történetet. Egy színházban zajlik az esemény, zajlik a műsor, és egy ember, ahelyett, hogy a padban üljön, ott fekszik a sorok között. És a security ember oda megy hozzá, és azt mondja neki: Uram, legyen szíves, álljon fel, és üljön be a padba. Nem feküdhet itt a földön. Semmi válasz. Még hangosabban mondja: Uram, legyen szíves, álljon fel, és üljön le a padba. Nem feküdhet itt a sorok között. Semmi válasz. Uram, ha nem kell fel, hívom a menedzsert. Semmi válasz, hívja a menedzsert. Jön a menedzser, ugyanolyan nagy tekintélye: Uram, legyen szíves, keljen fel, és üljön be a padba. Semmi válasz. Uram, figyeljen ide, nem feküdhet itt, nem biztonságos, keljen fel és üljön be a padba. Semmi válasz. Harmadjára azt mondja a menedzser: Uram, ha nem kell fel és nem ül be a padba, hívom a rendőröket. Semmi válasz, hívják a rendőröket, bejön a rendőr, oda megy hozzá: Uram, ez törvénysértés, nem feküdhet itt a folyosó, legyen szíves, álljon fel és üljön be a padba. Semmi válasz. Megy a rendőr, mondja még egyszer: Uram, értse meg, én a törvény képviselője vagyok. Nem feküdhet itt, keljen fel. Semmi válasz. Uram, ha nem kell fel, most rögtön megbüntetem. Semmi válasz. Na hát, maga akarta, előveszi a füzetét a rendőr, kezdi írni a büntetést, az első kérdés: honnan jött, Uram? Akkor kicsit felemeli az ember a fejét, és azt mondja: az erkéről estem le. Úgy gondoltam, hogy ez a történet, bár egy tanító mese, üzenetet hordoz magában. Hány ember fekszik a környezetünkben, összeroskadva, összezúzódva, félholtan, és mi fenyegetjük, vádoljuk, korholjuk, szidjuk, elítéljük, kikerüljük, áttaposunk rajta, és sorolhatnám tovább. Pedig csak egy személy kéne odahajoljon hozzájuk. Úgy őszintén lehajolva, abban a mélységben, ahova ők leroskadtak, és megkérdezzék tőlük: mi a baj? Miben segíthetnék?